Sziasztok, ez itt az Összeraklak következő része, és itt az ideje, hogy végre megnézzük részleteiben ezt a csodálatos kis mágikus könyvtámaszt. Az előző héten került fel a csatornára a videó a teljes összerakásáról, esetleg, hogyha kimaradt nektek, akkor pótoljátok, kicsit hosszú videó lett, de szerintem teljesen megéri megnézni. Nézzük meg, milyen részletek rejtőznek ebben a kis dobozkában, ami szerintem egyébként teljesen a Harry Potterre épít. Mindösszesen annyi történhetett, hogy a QB-nek nem volt meg a teljes licensze a Harry Potter név, valamint a házak neveinek használatához, ugyanis ez a kis bóknuk szerintem teljesen a Gryffindornek a klubhelyiségét akarja megjeleníteni, és rengeteg Harry Potteres utalás, easter egg található benne, konkrétan Harry Potter neve is előkerül. Nézzük meg először a külsejét. Ugye az egyik oldalán teljes nagyságában láthatunk egy serleget, amiben ott van a láng, ugyanis ez a Flame Common Room nevet viseli, tehát ugye egy láng klubhelyiség. Hát nekem már erről is egyébként a tűz serlege jutott eszembe, ugye a Harry Potternek a 4. része, valószínűleg nem is véletlenül ez került rá. A hátulja az letisztultabb formát követ, kis napos, csillagos, holdas motívum, itt a háttérben egy kis kastéllyal. Van rajta egy angol felirat, ami röviden annyit tesz, hogy mindenkinek a szívében rejtőzik egy kis mágikus világ. És még itt az alján láthattok egy kis feature-t, ez az előző könyvtámasznál, a Sailing Memory-nál nem így volt, ugye annak a tetejében volt elrejtve az elemtartó, itt a hátuljába csináltak neki egy kis részt, ezt a kis fogantyút, hogyha elfordítjuk, akkor lehet kinyitni, és ez egy egyedi módszerrel, egy ilyen hajlékony fadarabbal van megoldva, és hogyha ezt kihajtjuk, akkor itt van maga a kis box, és így lehet elemet cserélni. Ezt ugye visszahajtjuk, de egyébként egész könnyen ki tud nyílni még így is. Haladjunk tovább a túloldalra, ami megint egy egész oldalas motívum. Ugyanaz, mint a doboz borítójának az elején volt, a kis sárkánnyal, a gömbbel, valamint ugye itt is a címmel, Flame Common Room, ami alá kínaiul is oda van írva a neve. És ugye egyéb kis mágikus szerkezetek két oldalon. Az alján semmi említésre méltó nincs, a teteje van még úgy megoldva, hogy ugye van rajta egy kis körbefutó minta. Ez nagyon tetszik nekem, hogy van belevésve, kivágva a fából egy külön minta, amit egy kis PVC lappal kellett lezárni, de igazából olyan, mintha felülről üreges lenne, bele is nézhetünk az egész könyvtámaszba felülről. És már ki is nyílt a hátulja. Mint mondtam, ez könnyen kinyílik. Térjünk át ugye az elejére, a front oldalára, amin keresztül ugye betekintést nyertünk magába a könyvtámaszba, a részleteibe, és az egészet lezárja így keretesen ez a rész, aminek a tetején szintén egy sárkány motívum található. Itt észre lehet venni a felső résznél, hogy van egy pici kivágás, egy kivágott rész, egy üres. Ez azért van, mert ezeknél az új készleteknél már adnak mellé egy ilyen porvédő lapocskát, majd ezt a végén bele is helyezem, ezt még direkt nem raktam bele, hogy a videóba tudjuk együtt megtenni először. Ennek lehúzva a két oldaláról a filmréteget, így felülről bele lehet csúsztatni a könyvtámaszba, és akkor nem tud belemenni a por. Rendkívül praktikus. Még egy elem helyezkedik el a tetején, de direkt nem tértem ki rá, ugyanis most jön a lényeg. Ebbe a könyvtámaszba már nem az elemtartó kis boxnál kell bekapcsolni a fényeket, hanem érintőkapcsolós, amit belülről a tetejéhez kellett hozzá rögzíteni. Itt van egy kis láng ikon, és azt megnyomva kapcsolódik be a könyvtámasznak a fénye. Így pontosabban. Szerintem már itt távolról is átjön, hogy iszonyat részletes, rengeteg apró kis utalás, és rengeteg apró, fantasztikus elem rejtőzik benne. Menjünk is végig rajta. Én nézem a könyvtámaszba, ti meg közben látni fogjátok közelről, hogy miről is beszélek. Szerintem kezdjük az emeleti résszel felül, bal oldalt, ahol van a falon egy kisebb könyvespolc, egy zászlócskával, a könyvespolcon könyvek, virágok, hátul egy sarokpolcon ül egy varázsló tanuncunk, aki éppen valamilyen varázslatot tanulmányozhat, ugyanis úgy néz ki, hogy egy varázspálca van a kezébe és könyvet olvas. A háttérben pedig, mivel nincs elhúzva a függöny, ezért láthatjuk a holdat az égbolton. Körbe ugye a polcon még könyvek helyezkednek el, alatta is végig könyvek, valamint egy cica is pihen, valószínűleg a gazdája mellett. A tanonc mellett láthatunk egy szekrényt, amiben bepillantást is nyerhetünk, ugyanis lóg benne egy válfán egy varázsló talár. Ez a talár is ezt a bordós színvilágot kapta, ami magára a Gryffindorre is jellemző. Előtte
egy fa szerkezet, ami valószínűleg valamilyen asztrológiai eszköz lenne, mellette a falnál egy kis tündér, fölötte egy aprócska kép, egy lángmotívummal, a falon gyertyák, és itt van az egyik teljesen egyértelmű utalás, ugyanis a felső szint faragott ajtajától balra van egy függőleges felirat, amire az van ráírva, hogy Chamber of Secrets, tehát titkok kamrája. Magának az ajtó faragásának is a motívuma nekem teljesen egy főnixre emlékeztet. Lehet páva is, de legyen inkább főnix. Egyébként gyönyörűen ki van faragva. És akkor itt bal oldalt legszélem pedig láthatunk szintén egy képet, amiből egy sárkány dombormű emelkedik ki. Alatta pedig egy picike kis komód, egy gyertyával, valamint egy levéllel rajta. Itt középen átfut egy lépcsős rész, ugye a másik oldalra át lehet sétálni rajta, ahol nyílik egy ajtó, fölötte egy bedroom felirat van, tehát valószínűleg ez vezet a hálókörletekbe. Kis csillagmotívumok vannak mellette a falon. És még amit említésre méltó, bal oldalt szintén van egy kis erkély rész, ahol egy bagoly ül és néz kifele. Ennek a háttere is meg van egyébként csinálva képpel. Erre a könyvtámaszra már az volt a jellemző, hogy nem nekem kellett felragasztani belsejére képeket, hanem alapból a fa lapokra már rá voltak festve a képek. És felül még egyébként van egy csillár, amiben el van rejtve egy LED fény. Ja, és majdnem kihagytam, hát van egy cica a lépcsőnek a korlátján is, valamint az első lépcsőn van egy szárnyakkal ellátott láng motívum, amiről nekem rögtön az aranycikesz jutott eszembe, legalábbis formára hasonlít. És akkor még legelől a két lépcsőn pedig van egy zászló, az egyiken egy Magic, tehát mágia felirattal, a másikon pedig egy sárkánynak van a motívuma. Ez a felső szint, már ez is még láthatjátok, iszonyat sok részletet rejt magában. Folytassuk az alsó szinten, ami még több érdekességet tartalmaz. Kezdjük bal oldalt az elejéről, ahol van egy trófea állvány, a tetején egy honor, tehát becsület felirattal, 3 érme lóg le rajta, alatta van egy díj, valamiben első helyezést ért el valaki, ez annak a díja. Egyébként nekem erről is az aranycikesz jut eszembe. Alatta van egy pici plakett, amin szintén az van írva, hogy Chamber Secrets. Nincs teljesen kiírva, de ugye ez is titkok kamrájára utalna. És a háta mögött egy keretbe van egy plakett, iszonyat apró, milliméternyi feliratokkal, de közelről ez látszik, az van rajta, hogy Harry Potternek jutalomként vagy elismerésként, azért mert részt vett a Trimágus tusán a tűz serlegében. Tehát ez az egyik legegyértelműbb utalás arra, hogy ez az egész a Gryffindornek a klubhelyisége lenne. És egyébként alá is van írva, hogy Albus Dumbledore. Mellette egy egész polcrendszer, mindenfajta aprósággal, van rajta egy üvegcse, amiben van egy tekercs, felül különféle varázsbotok, egy lila virág, alatta főzetes üvegcsék, egy egész sor könyv, az alsó részen különféle bájitalfőzéshez használatos eszközök, kis üstel, különféle aprócska kis fiolákkal, valamint egy mérleggel, ki is van húzva a fiókba, és ott is van egy kis összetekert papírdarab, gyönyörű faragás fut végig ezen a polcon. Az alsó szint hátterébe van egy ablak, amin kitekintve az éjszakába burkolózva egy hatalmas kastélyt láthatunk, ami minden bizonnyal egyébként a Roxfortot jelenítené meg. Jó, ugyebár ez egy kicsit ellentmondás, hogy a klubhelyiségből kinézve láthatjuk a Roxfortot, de ugye ez mind arra épít, hogy a Harry Potter univerzumban járunk. Az ablak előtt gyertyák lógnak, ugye ez a levegőben levegő gyertyákat szeretné megtestesíteni. Hátul a kandalló részen, a tüzes részt, azt kellett egyedül ilyen viaszos hatású papírral megoldani, mint a Sailing Memory könyvtámasznál az ablakot, és ugye mögé van rejtve egy LED, azért világít. A kandallónak a tetején van egy varázslós üveg, ami akár a Teslax üveg is lehetne, csak ugye itt nem barna, hanem fekete színű. Mellette 2 könyvöm, pedig ott van egy jellegzetes kerek szemüveg, mint Harry Potter-é ugyebár. Külön tetszett egyébként, hogy a könyveknek valós címei vannak, tehát a közelről megnézzük, akkor például a Nagy Gatsbyt is megtalálhatjuk, az Arthur királyt például, és akkor előtte egy könyvállványon szintén egy könyv van kinyitva. Lent a padlón egy kis ládika, rajta egy gömbbel, ami mellett egy kis sárkány pihen a szőnyegen,
A másik oldalt a falon szintén függ egy hatalmas zászló, egy sárkány motivummal, ugyanez a bordó, aranyozott színvilág. Van itt egy egész faragvány, az alsó szint az egy kicsit szűkül hátul, és úgy van megcsinálva, mint hogyha a jobb oldalán egy lépcsősor lenne, ami felvezet a felső szintre, és ott láthatunk is egy varázslót, amit éppen elindul felfele a lépcsőn. Ennek az ajtókivágásnak, a boltívnek a teteje is szerintem iszonyat jól meg van csinálva. És akkor itt végül jobb oldal van egy kör alakú mágiás plakett, alatta szintén egy zászló, Dragon is King, tehát a sárkány a király felirattal, ezzel egyébként csak egyetérteni tudok. Van itt a polcon egy kis vonat, alatta szintén egy sárkányos festmény, és legalul pedig egy kis ülőn, ami egy párnázott ülőke, ül szintén egy varázsló tanonc, egy lány tanonc, és éppen sakkozik, hát ki tudja kivel, de sakkbábú van a kezébe, és ugye egy sakktábla van előtte egy asztalon, mellette pedig egy könyvvel. Láthatjátok, szinte nem is győztem felsorolni a részleteit, iszonyatosan, brutálisan, kegyetlenül, és most sorolhatnám a jelzőket, tehát nagyon-nagyon tetszik nekem a kidolgozottsága. Én negatívumot nem tudok felsorolni, nem is szeretnék, nagyon elégedett vagyok, sőt, inkább 2 pozitívumot emelnék ki az előző könyvtámaszhoz képest, plusz kényelmi funkciókat találtak ki a CuteBean-nél, amik tényleg valóban megkönnyítik az összerakást. Az egyik maga az érintő kapcsolós módszer, a másik pedig az, hogy még a Sailing Memory-nál a papír darabokat, azokat szinte 1-től eddig ki kellett vágni, itt pedig már matricákkal oldották meg a 90%-át, tehát nem kellett vagdosni, csak le kellett húzni és fel kellett ragasztani. Ez nagyon-nagyon tetszett. Sokkal egyszerűbb volt így, még hogyha volt benne 1-2 kivágandó rész is. De például a könyveket mind matricával kellett megoldani. Valamint ugye plusz extra, amit mondtam, ez a porvédő, ez is egy hatalmas plusz. Alapból a falapokra nyomtatott képek is bónusz jelentenek, és maga a könyvtámasz is szélesebb, mint a Sailing Memory volt, ugyanis az csak 8 centis, tehát durván így ekkora, és ugye a Flame Common Room pedig 11 centis, ugye sokkal több részletet is zsúfoltak bele. És egyébként még én úgy vettem észre, hogy sokkal kevesebb ragasztandó elem volt benne, egyre több mindent meg tudtak oldani úgy, hogy a kis faelemeket egymásba kellett dugdosni. Helyezzük még el ezt a porvédőt, most már az elején. Egyszerűen le lehet húzni a 2 oldaláról ezt a filmréteget, vagyis hát pontosabban le is kell. Akkor megkapjuk ezt a szinte teljesen átlátszó lapot. Próbáljunk meg beapplikálni az elejébe. Pontosabban igazítjuk itt ezt a kis vezetéket, ami ide rakoncátlankodott, és aha! Tadam! Itt is van. Szinte észrevehetetlen, és egyébként szerintem jól is mutat. Így az üveg mögé zárva. Bekapcsolt és kikapcsolt állapotában is. Még én is most látom így először. A könyvtámaszt megrendelhetitek a CuteBean-nek a weboldalán, belinkeltem a leírásba, van rá kedvezményem is, ezt is megtaláljátok. 17.500 forint körül van, szerintem ezért nem pénz. Aki imádja a Harry Pottert, annak pedig még pluszban csak ajánlani tudom. Tényleg akár kezdő makettezőknek is nem kell félni, nem olyan nehéz összerakni, és a végeredmény pedig magáért beszél. Remélem, hogy tetszett ez a kis videó, még hogyha kicsit hosszúra is túlt a bemutató, de hát muszáj voltam minden részletet bemutatni, és volt bőven mit. Ha elégedettek vagytok a videóval, akkor kérlek, hogy iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok egy lájkot, mutassátok meg ismerősötöknek, akinek tetszett, vagy aki szintén szereti a Harry Potter univerzumot. Már megkaptam a következő könyvtámaszt, ami egy kanyar lesz ezúttal, és egy távol-keleti költő életének a motívumait fogja megjeleníteni. Nem sokára majd az is érkezik a csatornán. Hétvégén pedig jelentkezem a következő LEGO kompatibilis építőjáték bemutatóval. Már beléptünk decemberbe, úgyhogy szép lassan itt az ünnepi szezon is. Ideje is lehet akár egy ajándékvásárlásnak. További szép napot, sziasztok!